Na? Onnan fogtam egy hívást. De aranyos! A izébe is ez volt. Emlékszel a fekete pamupába, hogy belement a kapáltól. Hálvával. Babát is alatt fog belehozni. Meg kell szenvedni, de nem vettem volna rá látni. Gyerekkel van át? Lehet, hogy lehetett. Ez sem mondjuk belement magától a izébe, ahol a Max helyeket. Aha. Aha. Hajnal! De jó, meg ott otthon lenne ez a darabka. Aha.